Sziasztok! Pár hónappal ezelőtt sikeresen letettem azokat a hatósági elméleti vizsgákat, amelyek a kereskedelmi pilóta szakszolgálati engedélyhez szükségesek. Úgyhogy akit érdekel, annak elmesélem, hogy miért kezdtem ebbe bele, és milyen tanulságokkal lettem gazdagabb. A miértre az a válasz, hogy szeretnék még fejlődni olyan irányba, amely elfogadható áron megtanulható, és amiben a képességek hosszú távon is fenntarthatóak, érdekes repülési feladatok végrehajtásával. Sajnos ezek a lehetőségek 2-3 éve kezdtek lassan beszűkülni, mivel ekkor már több éve megvolt az alapfokú pilótaengedélyem, éjszakai jogosítással is, és már sokat repültem külföldi és ellenőrzött légterekben is. A helyzet jobb megértéséhez összefoglalom a pilótaengedélyek és jogosítások rendszerét. A pilótaengedélyek a repülési feladatok általános jellegét fedik le. Az engedélyek olyanok, mint egy irattartó, amiben jogosítások sokasága kerülhet bele. A pilótaengedélyeknek 3 fő típusa van: az alapfokú magán, vagy PPL, a középfokú kereskedelmi, vagy CPL, és a felsőfokú légitársasági, vagy ATPL szakszolgálati engedély. Minden engedély hatósági elméleti és gyakorlati vizsgát igényel. Az elméleti vizsgák önmagukban csak meghatározott ideig érvényesek, viszont a sikeres gyakorlati vizsga után kiállított engedély érvényessége korlátlan. Az engedélyekhez szükséges elméleti tudásmennyiség jelentősen eltér. Ha 100%-nak vesszük a felsőfokú légitársasági elméleti vizsga terjedelmét, akkor az alapfokú magánrepüléshez elegendő ennek a tudásnak az 1/3, a középfokú kereskedelmi repüléshez pedig a 3/4. A pilóta tevékenységeinek sokkal konkrétabb és megfoghatóbb dimenzióját a jogosítások jelenti. Az, hogy egy pilóta milyen repülőgépet vezethet, azt az osztály jogosítása, vagy bonyolultabb repülőgépek esetén a típus jogosítása határozza meg. Az, hogy milyen körülmények között repülhet, azt az éjszakai műszer jogosítása határozza meg. Hogy milyen nyelven kommunikálhat, azt a bejegyzett nyelvi kiegészítések határozzák meg. Milyen képzési tevékenységet végezhet, azt az oktató jogosításai határozzák meg. Nézzük akkor, hogy milyen választási lehetőségeket gondoltam át. Ebből a táblázatos összehasonlításból látszik, hogy számomra a mezei kereskedelmi pilóta szakszolgálati engedély megszerzése látszott a legjobb döntésnek. Úgyhogy beszereztem az első osztályú orvosi minősítést, kerestem egy ilyen képzésre feljogosított repülőiskolát, aztán belevágtam az elméleti tananyag felszívásába a 13 vizsgatárgy szerint. A felkészülésem időrendje így alakult a valóságban. Indulásnak a repülőiskolától megkaptam a tanulnivaló anyagokat és a hozzáférést az internetes tanulmányi rendszerhez, az Aviation Examhez. Elsőként kíváncsiságból felmértem, milyen eredményt tudok elérni az akkori PPL gyakorlatom alapján. Ezután felállítottam a saját sorrendemet a tárgyak megtanulására, és itt előrevettem azokat a tárgyakat, amelyeket a kisgépes sportrepülésnél is tudok használni. Ezután a soron következő tantárgyból elolvastam az Oxford Aviation légitársasági pilóta tankönyvének megfelelő részét. Az aktuális tantárgy elméleti megalapozása után rátértem az Aviation Exam tesztjeinek módszeres kitöltésére, a hibák elemzésére és javítására. Az Aviation Exam remek távtanulást segítő funkciókkal van ellátva ehhez a feladathoz. Mikor sikerült átnéznem az aktuális tárgyhoz tartozó összes kérdés 80%-át, akkor el kellett végeznem egy időre mért próbavizsgát is. Ezen legalább 80%-ot kellett elérnem ahhoz, hogy a repülőiskolám felterjesszen hatósági vizsgára. Én csak azután kértem a felterjesztéseimet, amikor az összes tárgyból megszereztem a szükséges feltételeket. Ezután kezdhettem el csak jelentkezni az első igazi, vérre menő hatósági vizsga alkalomra. A kereskedelmi és légitársasági elméleti vizsgák a méretük miatt nem férnek be egyetlen vizsgaalkalomba. Emiatt nekem is legalább 3 vizsgaalkalomra kellett terveznem, és minden vizsgaalkalomhoz körültekintően kellett kiválasztanom a vizsgatárgyakat. A vizsgaalkalmak előtt 1-2 héttel elkezdtem újra intenzíven ismételni arra a 4-5 tárgyra, amelyeket az aktuális vizsgaalkalomra csoportosítottam. A lefoglalt időpontban elmentem a vizsgára és megcsináltam kiválasztott tárgyakból a számítógép által adott feladatokat.
tanulási folyamat eredményeit ez az ábra foglalja össze. Induláskor meglévő PPL gyakorlatom alapján átlagosan 61%-osra sikerültek a próbatesztjeim. Ehhez érdemes figyelembe venni, hogy a feleletválasztós rendszerben 25%-os átlagot véletlenszerű válaszokkal is el lehet érni, tehát a nulla tudásszint a 25%-os eredménynél található, nem a 0%-nál. A képzőszerű felterjesztéshez szükséges, kizárólag egy-egy tárgyra koncentráló próbavizsgáknak az átlaga 94%-os volt. A vizsgaalkalmakra történő ismétlés során a próbavizsgák átlaga már csak 90%-os volt, hiszen 4-5 tárgyat is fejben kellett tartani egyszerre. Végül az összes hatósági vizsga kísérletem átlaga 91%-os lett, bőven a minimális 75% felett végeztem mindenből. A másfél éves intenzív tanulás és vizsgázás alatt ért néhány kellemetlen meglepetés. Nem volt például specifikusan középfokú kereskedelmi tananyagom, ezért a hosszabb és felesleges részeket is tartalmazó felsőfokú légitársasági tankönyvekből kellett tanulnom. Az Aviation Exam, illetve a hatóság vizsgakérdései nagyon gyakran a pilóták gyakorlati életszerű tevékenységétől teljesen elrugaszkodott, haszontalan információk bemagolását várták el. Erről majd bővebben is mesélek. A vártnál nagyságrendekkel több erőfeszítést igényelt ez a másfél év, körülbelül 1100 órányi tanulást és 12 000 próbakérdés megválaszolását. Én soha életemben nem voltam ennyire kimerült, mint a vizsga utolsó 3 hónapjában. Alvászavarok, elhízás, látásromlás, stressz. Szó szerint mindenhol tanulni kellett, még autóvezetés közben is, a WC-n is, a karácsonyfa alatt is, mindenhol. Váratlan elakadást okozott számomra az, hogy kénytelen voltam rendelni egy olcsó E6B mechanikus repülési számolótárcsát, és megtanulni a használatát, legfőképpen az általános navigáció tárgyhoz. Szintén váratlan késést okozott, hogy a magyar hatóságnál mindig csak egy vizsgaalkalomra lehetett jelentkezni, és a tervezett 2-3 helyett csak 4-6 hetenként lehetett vizsgázni. Engem személy szerint baromira letört, hogy elbuktam egy vizsgát, történetesen teljesítményszámítások tárgyról, amiben olyan PTRL problémák is közrejátszottak, mint a hatóság által adott grafikonok minősége, illetve ennek a vizsgatárgynak az aránytalanul rövid időbeli korlátja. Bármennyire meglepő, de a vizsgai időszakban teljesen elvesztettem a kezdeti lelkesedésemet. A vég nélküli gyakorlás, a kudarcok halmozódása, a vak szerencse jelentősége, a konkrét célkitűzés hiánya lehetetlenné tette a hatékony tanulást. Az Aviation Exam, illetve a hatósági vizsgakérdésekkel kapcsolatban összeszedtem pár bővebb gondolatot is. Jó, ha az elején már tudjátok, hogy az Aviation Exam kérdésfelelet adatbázisa egyáltalán nem teljes körű. Mivel a hatósági kérdések és a helyes válaszok nem nyilvánosak, csak a vizsgázók emlékezetére van bízva, hogy mit tudnak felidézni és megosztani másokkal. A kérdések száma is folyamatosan nő, a kérdések egy része pedig kikerül a hatósági választékból, amit az Aviation Exam rendszere csak késve tud lekövetni. A tesztkérdések mindössze 20-30%-a szól tényleges pilóta tevékenységről. A többi mindössze bemagolása a szabályoknak, a repüléssel kapcsolatos egyéb területekről, például repülőgéptervezés, repülőtértervezés, piszlicsári jogi részletkérdések, vagy az az elavult számolótárcsa, amit körülbelül 1960-as évek óta szó szerint soha senki nem használt tényleges repüléshez. A kérdések és a válasz lehetőségek között nincsen egyértelmű kapcsolat. Bürokraták írták a kérdéseket, nem pedig aktív pilóták, angol nyelven értelmezhetetlen kérdések is előfordulnak a hibás fordítások miatt, és gyakran azután sem lehet érteni a logikát a feladatban, ha az ember megérzésből ki tudja választani a helyesnek értékelt választ. Ilyenkor jelentős időt elvesz egy sokat vitatott kérdés-válasz körbejárása. Sokszor érezhető volt az átverési szándék. Voltak időcsapdák, azaz olyan kérdések, ahol rengeteg adatot adtak meg ömlesztve, amelynek a rendszerezése időt vesz el, majd a végén a kérdésre az adatok nélkül is lehetett válaszolni, mert például leolvasható volt közvetlenül a grafikonról is, ha szemfüles voltál vagy szerencséd volt.
Aztán voltak olyan összezavaró jelölések, hogy a 7 fokos irányt 70 foknak lehetett olvasni, nagyon könnyen, ami egy kritikus pillanatban sorsdöntő lehetett a válasz szempontjából, vagy fontmértékegységet csempésztek be 15 másik kilogramban megadott adat közé. Nagyon visszatetsző trükközést folyt néhol bonyolult mondatszerkezetekben a tagadások többszörös tagadásával, vagy angolban egyszerűen nem is létező szavak félrevezető célú használatával. A grafikus feladatok helyes megoldása nagyobb részt a véletleneken múlik. Tisztázatlan a faktorizálás kérdése, van ahol kellett, van ahol nem kellett. A lehetséges eredmények néha nagyon közel esnek egymáshoz, és a legpontosabb számolás és rajzolás esetén is hiába minden erőfeszítés, végül a puszta vakszerencsén fog múlni minden. A magyar hatóság többször felhasznált grafikonokat ad a vizsgához, amin a korábbi feladatok maradványai zavarják a feladat megoldást. Ráadásul 2 külön mappából kell kikeresgélni a hivatkozott mellékleteket, ami értékes időt vesz el a megoldás idejéből. A kérdésekből hiányzó információk miatt sokszor több válasz lehetőség is jó lehet, de egyik sem igazán jó, tehát a legkevésbé rosszat kell választani című elv érvényesül, amiből aztán lehetetlen okulni. Előfordulnak ellentmondások hasonló kérdések válaszai között, mert egy helyes válasz az egyik kérdésben ellentmondásban áll egy másik helyesnek tartott válasszal egy másik hasonló kérdésre. Saját jegyzeteket és módszertant kellett kidolgoznom, hogy legalább valami logikát lehessen követni, például egy függvényt a magasság és a nyomás közötti összefüggésre a szabványos atmoszférában, illetve egy bolondbiztos módszert az elbonyolított és szánt szándékkal időhiányos tervezett grafikonos feladatok végrehajtására. Kellemes meglepetések is értek azért. A sárkány, hajtómű és műszertan nagyon sok addig hallomásból ismert, de fontos, nagygépes repülési fogalmat tisztázott számomra. Például a gázturbinás hajtóművek tekintetében a turboprop, turbojet, turbofan közötti különbségek, vagy a műszereknél a flight director működése, vagy a modern elektronikus kijelzők titkai. Több tantárgy a hétköznapi életben is használható, vagy legalább az általános műveltséget, tájékozottságot bővítő információkat adott, mint például az emberi teljesítőképesség vagy az általános navigáció. Szintén nagyon jó volt a közösségi együttműködés az okos tehetséges tanulók között, a kérdésekre leírt megjegyzések segítségével. Különböző hátterű emberek szóltak hozzá nagyon vitatott kérdésekhez, például olyanok, akik maguk is aktív pilóták voltak, légutas kísérők, szerelők, földi kiszolgálók, meteorológusok, stb. Na és most hogyan tovább? Nos, 2 éven belül el kellene végeznem a gyakorlati képzést, ami 25 óra repülésből áll számomra. Ezzel párhuzamosan saját magamnak is gyűjtenem kell még repülési tapasztalatot. Ezután próbálkozhatok csak meg a gyakorlati vizsgával. Ha lesz rá módom, akkor ezekről is tudósítok majd. Addig is kék eget, pihe-puha leszállásokat kívánok mindenkinek. Sziasztok!